Sziasztok, én Nagy Rihárd vagyok, és ez itt a Sóstóna, és éppen a halott pénzzel beszélgetünk. Sziasztok, srácok, hogy éreztetek magatokat? Milyen volt a születésnapos Sóstóna? Nagyon-nagyon szuper volt. Azt gondolom, hogy tényleg egy ilyen különleges eseménybe, buliba csöppentünk így bele, hogy egyrészt szülőnap, másrészt meg az egész környezet, az egy ilyen nagyon, tényleg egy ilyen nagyon szuper extra történet, csak így kamilláztunk, amikor így bejöttünk, hogy hova keveredtünk, tényleg nagyon szuper az egész. És így tényleg az egész torta, meg mindennel együtt egy ilyen, azt gondolom, hogy egy ilyen extra élményben vettünk részt, és így tényleg a közönség is nagyon, nagyon szuper volt, úgyhogy tényleg minden nagyon patent, úgyhogy örülünk, hogy itt lehetünk. Mi is örülünk, hogy itt voltatok, srácok. Meséljetek, hogy megalakulásotoktól kezdve hogyan alakult az együttesnek az élete, és hogy ki hogy járult hozzá a munkához, és most hol tartottok a kezdettől. Köszönöm, hogy egyenként ezt azért én mondom, igazából annyi, hogy a maga halott pénznév az ilyen 2004-ben született meg, de a zenekar az gyakorlatilag mondhatom, hogy a legutolsó lemeznek a lemez bemutatójától számítható. Előtte egy ilyen live-es formációval léptünk, egy ilyen 4-5 fős sztori volt. Nyilván ugye a legutolsó lemez a harmadik halott pénz lemezt jelenti, 2009-től mondhatni azt, hogy aktívabb a történet, és hát így az elmúlt egy évben csak ugye a zenekaros formában találkozhat velünk a közönség, és tényleg az van, hogy valamennyire én voltam, vagyok, vagy talán leszek is kicsit a halott pénz, de azt gondolom, hogy ez már nagyon erősen, nagyon masszívan egy zenekaros történet. Nincs itt az egész zenekar, éppen, de alapvetően tényleg ez egy már egy zenekaros történet, úgyhogy én nagyon örülök annak, hogy ez ideig fejlődhetett, és ez alapvetően a közönségnek köszönhető, hiszen tőlük kapjuk azokat a lehetőségeket, hogy tudunk fejlődni, és hívnak minket, meg egyáltalán van ránk érdeklődés, úgyhogy tényleg egy ilyen nagyon jó érzés, hogy ez így fejlődhet, és így kapunk lehetőséget folyamatosan. És nagyon-nagyon sok klipetek van, és számotok egyébként a neten is, nagyon sokat lehet hallani a rádióban is, és de egyébként nagyon összeszokott bandát látunk itt, tehát hogy mióta vagytok ti így együtt, és mi a siker titka itt, hogy élő zenével meg tudtok maradni, és hogy mindenhova hívott titeket, és nagyon a sikertek van, ahogy látjátok itt is állni. Hát én azt gondolom, hogy az élő zenével színpadra állásnak Magyarországon abszolút van egy olyan hagyománya, ami például a fesztivál szezonban nagyon erősen megmutatkozik. Tehát, hogyha elmentek egy fesztiválra, akkor az igazi nagy produkciók mind élő zenével állnak színpadra, és hogyha leszámítjuk a Steve Aoki féle torta dobálást, az EDM sávot az egésznek a tetején, akkor igazából a headliner zenekarok mindig élő zenével lépnek színpadra, és igazából Dávidnak már régi vágya volt az, hogy a halott pénz számok azok élő zenekarra szólaljanak meg, és nagyon-nagyon nagy élmény volt az számunkra, hogy hallottuk ezeket a számokat, mondjuk a Reason-ből, Cubase-ből, nem a Fast Tracker-ből, egyszerűen átalakulni a próbateremben élőzenés dalokká, számokká, és tényleg nagyon-nagyon jó érzés volt az, amikor mindenki úgy megtalálta a saját hangszerét a dalokban, a basszust, a dobolt, a gitárszólókat, a plusz ének témákat, és hogyha valaki jön egy halott pénz koncertre, akkor azt hiszem, hogy az is az egyik nagy élmény, amellett, hogy hallja a Hello lányokat, a Feneket, a Gyengémet, az ugyanúgy hallasz azokat a számokat, amiket ismer a rádióból, amiket pörget otthon, mint YouTube klipek, hallja ezeket a számokat, egy picit másként élő zenével megszólalni. Úgyhogy gyertek sok halott pénz koncert. Hol vagytok? Igen, ez egyébként, bocsánat, csak egy ilyen, nem tudom, kiegészítés, hogy ez szerintem így nekem is, meg az egész zenekarnak nagyon fontos szempont volt, hogy nem feltétlenül kell ugyanazt kapnod, nem kell ugyanazt az élményt kapnod, vagy nem kell, hogy ugyanazt számíts el, mint amit mondjuk hallasz, akár, nem tudom, otthon, szól a hifin, hallod a rádióban. És szerintem ez egy nagyon jó kis kombináció, hogy nyilván arra épülnek, ezért arra épül az élő produkció, de alapvetően nagyon jó, hogyha ezt ki tudjuk egészíteni egy teljesen más élménnyel. És tényleg ez egy ilyen több dimenziós történet, és szerintem ez egy elég fontos része az egésznek. Hát a Csíkből sem csinált egyébként ugyanúgy számot, szinte lehet a jelenzen. Na, ez egy jó kis példa szerintem. Tehát nem is szabad egyébként, mert nagyon hangulata van egy koncertnek, hogy így minden érezni, és az ember tényleg nem tudhatja, hogy mire számítson.
És egyébként arról meséltek, hogy most így a nyár végén mik a jövőbeli tervetek, most mi hova szeretnétek menni fellépni, a rajongók hol találkozhatnak veletek a közeljövőben? Hál' Istennek nagyon sok helyre megyünk, már sok helyen voltunk így a nyáron, illetve már az őszi naptárunk is már eléggé kezd így telítődni, ami tényleg egy nagyon, azt gondolom, hogy egy nagyon jó, egyrészt jó visszajelzés, másrészt meg egy nagyon nagy öröm így a zenekarnak. Tényleg nagyon sok helyre megyünk, nem tudnám elkezdeni sorolni, hogy merre. Tényleg az ország minden szegletében jártunk már a nyáron, és még el is megyünk. Szóval tényleg elég sűrű lesz. Sok fele találkozhatnak velünk, akár Facebookon, vagy akár így az egész dolgot, hogyha utána néztek, akkor szerintem így találhattak olyan helyet, vagy találtak olyan helyet, ahol így találkozhattok velünk. Tényleg az van, hogy most nagy melóban van a zenekar, sokat megyünk oldalra, és próbálunk mindenhol maxot hozni. És új dal, új produkció, vagy akár új klip tekintetében, hogy álltok srácok? Mikor hallottunk egy új halott pénzszámot? Nagyon jó. Hát az van, hogyha rajtam volna, akkor én ilyen évekig tudnék egy-egy dologba jönni. Tehát, hogy így valahol el kell engedni a dalokat. Most az van, hogy egy ilyen utolsó fázisban van egy új dal, halott pénzdal. Mi az már a klipet is leforgattuk, ez alapvetően ilyen élőkoncertes videó lesz, ahol meg tudjuk mutatni azt, hogy így az elmúlt egy évben milyen szuper koncerteken vettünk részt, meg tényleg milyen közönség volt, tényleg így nagyon szuper volt. És persze párhuzamosan van még egy ilyen rendes pénz projekt, ami egy ilyen side projekt az egész történet mellett. Ez alapvetően a Máté, a Kunani Masszívból rendben van, meg az én közös produkció, ebből majd valami lesz. Igazából tényleg az van, hogy az idő a kérdés, meg a kulcs, ahogy időnk engedi. Egyébként az első számban Márk is énekel, meg Messi a Kunani Masszívból, úgyhogy tényleg ez egy ilyen kisebb fajta ilyen összeborulás, így Kunani halott pénzügyileg. Pécs nyilván ebből benne van, meg tényleg már 10 éve barátságban így a két zenekar között, meg így köztünk is, úgyhogy tényleg ez egy ilyen érdekes kis kollaboráció lesz, és szerintem egy ilyen kicsit ilyen unikális is, mert tényleg az, hogy két város, vagy egy városban két éppen aktuális zenekar, meg a másik az, hogy Pécs minden szempontból nagyon unikális, mert tényleg, hogyha úgy nézzük, már egy Megasound Systemtől elkezdve, vagy egy Kispál és a Borzon át, vagy egy 30Y, tehát hogy rengeteg olyan zenekar van, ami Pécsen nagyon-nagyon izgalmas, úgyhogy örülünk, hogy pécsiek lehetünk. Hát mi is nagyon kíváncsisággal várjuk. Srácok, nagyon sok sikert kívánok a továbbiak, és nagyon szépen köszönjük, hogy eljöttetek, reméljük, hogy még sok-sok fogunk találkozni. Sziasztok! Köszönöm szépen! Sziasztok!